Láttatok már síró rendőrt, vigasztaló utcalányt, vagy éppen futó UFO elefántot? Ha még nem, akkor Diós Jenőn bepótolhatjátok. Az érkezésemkor kedves helytörténeti képek fogadtak, majd pedig egy ilyen lélekátalakító, transformatív térbe érkeztem meg. Milyen alkotóknak a festményei láthatóak körülöttünk, és mi alapján választottad, vagy választottátok ki ezeket? Itt többnyire 20. századi és kortárs művészeknek a képei találhatók. Összesen 22 művész alkotását mutatjuk meg. Van akitől egyet, van akitől többet. A 22 művészből 20 magyar, 2 külföldi. Tulajdonképpen a legfontosabb az volt, hogy a 20. század és a kortárs művészetet mutassuk be, ugyanis nagyon kevés teret kapnak. Említenél néhány alkotót név szerint is, kérlek? Hogyne. A magyar művészek közül kiemelném Földi Pétert, a nemzetművészét. Ezentúl a volt Albert Einstein Bizottság együttesnek az alapító tagjait, Felugasi Lászlót, Evzámbó Istvánt, Vahorn Andrást, aztán az igazán fiatal korosztályból Verebics Katit emelném ki a ténylegesen teljességigénye nélkül. Nagyon fontos még szerintem egy roma festő, Balázs János, aki a 20. században élt, és összesen 7 év alatt egy hatalmas portfóliót tett le, hagyott ránk, hál' Istennek. Milyen funkciói kell, hogy legyenek, vagy lehetnek egy kiállítótérnek? Nagyon fontos volt, amikor terveztük a kiállítóteret, hogy részben helytörténettel is foglalkozzunk, aztán falu nagyszülöttje Szentgyörgyi István hagyatékát dolgoztuk föl, illetve hát a művészetnek az ismertetése. Helyet kaphat-e közöttük külföldi művész? Ha igen, akkor kicsoda? Kaphat helyet, Salvador Dali van hangsúlyosan jelen. Nekem kamaszkorom óta bekattanásom Salvador Dali, de amúgy meggyőződésem, hogy a szürrealizmus legnagyobb alakja volt, illetve a 20. század művészetére ő nagyon komolyan hatott. Még az itt lévő kortárs képeknél is érezhető a hatása. Időszaki kiállítások is lehetnek-e, és azok is kapcsolódnak-e tematikában az állandó kiállításhoz? Igen, természetesen. Első időszaki kiállításunk Kalocsai Enikő helyi festőművész kiállítása. Enikő a 90-es évektől fest, gyakorlatilag természetet, fényt, tükröződéseket, egy viszonylag nagyobb keresztmetszetet próbáltunk adni már ebben a kis térben, ami belefér a munkásságáról. A Pitypang ciklusa egy nagyon jelentős ebben. Milyen tapasztalataid vannak, hogy a látogatók milyen élményekkel, vagy milyen hatásokkal távoznak innen? Érzik ők is ezt a kicsit átalakító jellegét a térnek? Úgy gondolom, igen. Tehát mivel azért leginkább a lányok, akik információt tudnak közvetlenül adni, de az a tapasztalat, hogy igazán megdöbbennek, hogy egy Diós Jenőn ilyen kiállítást lehet látni, és pozitív alapvetően a visszacsatolás. Neked melyik a kedvenc képed a kiállítottak közül? Tudom, hogy nem illik ilyet kérdezni, de azért megkérdezem. Földi Péternek a 4 fakútja, illetve Daninak a Párizsi élete. Csak egy kis emlék, a szíven könnyedén átfutó. Diós Jenő egyik híres szülöttjének a tárgyai vesznek minket körbe. Ki ő? Szentgyörgyi István színművész, aki 1842-ben itt született Diós Jenőn, és miután azt szerették volna, hogy református lelkipásztor legyen, Debrecenbe került, de nem volt igazán ínyére ez, és aztán szembe ment a szülői akarattal, és felcsapott színésznek. Korának egyik legnevezetesebb, leghíresebb színművésze volt, ő mégis keveset tudunk róla. Milyen szerepekben játszott, esetleg már filmekben is láthatták-e őt? Ugye miután 1931-ben elhunyt, hát a mai emlékezet már ezt nem tudja átlátni, de korának az egyik legismertebb színésze volt, aki nem csak Kolozsvár, Budapest, sőt Bécs közönségét is meghódította, és hát elsősorban a népszínművek parasztalakjait formálta meg kiválóan, és hát legkiemelkedőbb szerepe a Bánk Bánt Tiborca
volt, amit hosszú-hosszú évtizedeken keresztül ő játszott, és hát valóban élete végén még filmekben is vállalkozott, és hát ugye akkor technikai lehetőségeinek megfelelően mint némafilmek ezek. Milyen használati tárgyai lelhetők fel itt, illetve van-e olyan, ami önnek különösen kedves? Hát vannak, igen, mert hát egyrészt saját használati tárgyai, önéletírása, saját dokumentumai, és hát többek közt, ami igazán különleges, az a Jászai Marival való levelezése. Ők játszottak több darabban együtt, de igazi színészi barátság kötötte őket, és hát ugye leveleit láthatjuk itt a vitrínbe, és hát ezen kívül személyes használati tárgyai, a róluk szóló könyvek, fényképek azok, ami talán különlegesség, és hát még egy igazán, amit a kolozsvári tisztelőitől kapott, egy ezüst babérkoszorú, ami igazán különleges, és ennek a kiállításnak az egyik büszkesége.